Haló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük is a szeptemberi FOMC-os meetinget élőben. Azt mondja, hogy most itt keresgetem, ahogy látom, George nem csinál rá külön adást, vagy majd csak most fog jönni, vagy valami, de egyelőre nincs kiírva semmi. Úgyhogy addig megnyitottam a hivatalos FOMC-os oldalt, akkor amit kérdezett Vekna, hogy mi az zászlón a felirat, a Board of Governors az végig igazgató tanács, annak fordítja a fordító, úgyhogy ennyi, hát igen, a tanács a board, a governor, akkor meg igazgatók. Jó, és akkor igen, akkor amíg ez elindul, hát jó, majd hang legyen rajta, de egyelőre leveszem. Jó, oké, még egy lájkot, ennyi az első like. Na azt mondja, hogy igen, és akkor ahogy szoktam kezdeni, az előző részek tartalmából. Csak hol van az a nagy szövegek, igen, ezt rengetegszer vagy 5-8-szor el fogják mondani, ezeket mind el fogja mondani Powell, mindig ha nem akar választ adni, akkor ezekkel szokott takarózni. Egyszer a kollégáimmal erősen elköteleztük magunkat arra, hogy visszavigyük az inflációt 2%-ra. Aztán az árstabilitás a gazdaságunk alapköve, vagy gazdagságunk alapköve ugyebár a valóságban. Az árstabilitás azt jelenti, hogy 2%-os infláció, ami egyenlő a 2%-os pénzrontással. Mert a rejtett adó feltűnik a népnek is, ha magas, ezért szeretik csak 2%-on tartani ezt a rejtett adót, ami a mesterséges inflációt, ami a valóságban ugyebár nem is létezik. Illetve azt is fogja majd mondani, hogy a további adatok elemzése után fogunk majd legközelebb is döntéseket hozni. Meg azt is mondja majd, hogy persze csökkentjük is majd a kamatlábat, ha látjuk, hogy már el tudjuk érni a 2%-os inflációs célt. És akkor, ha már infláció, akkor inflációra még egy komment, hogy még szerencsé, hogy a valóságban nem is létezik az infláció, hiszen a technológiai fejlődés deflációs. Erről fogom a 2000. részt csinálni, csak kár, hogy a kormányzati színházakban nem játsszák a Valóság című darabot, csak a mesterséges inflációt, nehogy már kevesebbet kelljen dolgozni egy kenyérért, mint 50 éve, hát akkor hová tűnne a szolgaság hagyománya, ezt lecserélem 30-ra. Magyarba ott van nekünk a mintánk, 1989, 10 forintos kenyér, meg 10 000 forintos átlagfizetés. Na jó, alapok megvannak, oké, előkészítve minden, majd nézem, hogy George is jön, vagy nem jön, de tök mindegy, ha nem, akkor innen hozom, és akkor nézzek egy-két kommentet, amíg kezdünk. Sziasztok! Szerinti kriptó szerintem hosszú távon 3-4%-on tartják, szerintem is ez lesz már egy fél év, vagy egy éve is rebesgették, vagy hát lehet, hogy már nem fogják 2%-ra rajzolni, most már inkább 3-4%-ot fognak stabilan fenntartani hosszú távon. Feri, George mondta, hogy ma nem fogja közvetíteni, mert megy valahová. Jaj, kösz Feri a plusz infót, jó, akkor fölösleges, akkor George-ot nem is érdemes várni. Jó. Pénzes Robi, Hali, Binance-en pénzt se ajánlatos tartani. Hát mennyire? Hát még mindig a Binance a legmegbízhatóbb centralizált tőzsde, de ha kriptót tartasz, vagy ilyesmi, akkor a Ledgeren, saját fizikai pénztárcában az a biztos, amihez tudod a 12/24 biztonsági szavadat. Vekna, pénzes Robi, december 31-ig tartatod a papírpénzed. Ja, mert utána, vagy mi lesz 31-én a Binance? Ja, mert azt is írtak valamit, a Binance 21-én beszünteted, de talán igen, 31-től meg megint lesz majd valami. Hát, na mindegy, úgyhogy én is itt Európában itt Coinbase-ezni fogok, és a Coinbase-ről fogom majd, Coinbase a banki kapcsolata megvan, oda-vissza lehet utalgatni, onnan fogom majd kriptóba átküldözgetni a Binance-re. Meg Tibi az előző videónak a végén, a kérdezfeleleknek a végén tök jó, ő elmondta a tippeket, hogy Nexót, meg mindent használgatva, meg Revolutot, hogy lehet szinte plusz százalékmentesen beutalni papírpénzt kriptotérbe. Krisztián, Solana meddig mehet most? Hát most azt nem tudom, hát mire gondolsz a mosttal? Hát most arra ilyen holnapra, meg ilyenekre, meg mai napra nem nagyon tervezgetek. Hogy áll most egyáltalán, ki hogy megy, pillanat, kell a 3-as háttér itt nekem. Azt mondja, hogy oké, 15 perc, jó magasan maradt a Dixie. Oké, Bitcoin megállt egy helyben, Nasdaq is szakadt egy kicsit, de csak megállt, jó, majd meglátjuk, úgyhogy hát nem tudom most az Solana hogy áll. Megyek egy kicsit felfelé, mi van itt Solanánál? Napiba, hát a fene tudja, de nem tudjuk azt, hogy menje tovább az egész, hát most ilyenkor, hát mindegy szerencsejáték, én napi kereskedésben inkább nem is mondok tippet, ilyenkor fontos meeting elős közepén, meg a fene se tudja, hogy merre fogják rángatni a piacot, úgyhogy inkább tartózkodok attól, hogy véleményt mondjak. Azt mondja, hogy Zozó, hegyegyéből lesz bőven a mai beszédbe, az biztos már megint fognak össze-vissza magyarázni, meg mellé beszélni. BitP, szasza, gondolj bele, mennyit ér majd az a pénz, amin cigit veszel bitcoin helyett, ha csak 10-szeres lesz, így könnyebb leszokni. Jaj, nem, ez nekem már hagyomány, én középiskolában abból éltem, azt itt tudtam szárra árulni, meg ilyesmi, már elévült szerencsére a történet.
Volt, hogy 8 doboz cigit kiárultam szállanként egy nap alatt. Amikor 2,65 volt, akkor 20 forintért egy szállat, amikor 3,65, akkor meg 25ért. Tóth Csaba, szaszam Ester, majd adás után, ha lesz időt, kukkancs meg a Face üzenetem, küldtem vicces valamit. Hú, jó, majd, nem hiszem, hogy adás után, örülök, ha pihenni fogok tudni, reggel már nem tudom, 8-ra beértem melóba, hogy fél 8-kor indultam itthonról, most itt vagyunk, hogy fél 9 este, és még nyomom reggel óta nyomom, úgyhogy én ahogy letudom a fontos meetinget, semmi, pihenés, sorozat, alvás, és akkor majd esetleg holnap vagy a következő napokban nézek majd Facebookot, de kösz lecsekkolom majd. Krisztián, következő egy hétben mi lesz a Solonával? Hát azt megint nem tudjuk, az a baj. Még egy hétre, hát én csak hosszú távra tervezek. Itt egész őszre nem tudom, januárig, hogy mi lesz, bármi lehet, jöhet még itt őszi korrekció, meg ez az. Én januárra várom, én azt mondom, hogy januárig kell betenni a pénzeket, mert szerintem január 10-én fogják jóvá hagyni a Spot Bitcoin ETF-et. Bence Gyula, kár, hogy a kripto árfolyamát még egyáltalán tudják mozgatni ennek a bohó cégnek a hírei. Hát igen, jó lenne, ha már elszakadtunk volna, hogy nem manipulálnák igen a kriptoteret, itt a hagyományos tőzsde meg társaik. Meg ha védene a bitcoin az infláció ellen is, 2022-ben, amikor csúcsra ágadt az infláció, nem nőtt a bitcoin, hanem szakadt, mert annyira manipulálják. Egyszer majd eljutunk, ki tudja, hogy hány év múlva, de egyszer eljutunk addig, hogy tényleg úgy fog működni a bitcoin, ahogy kell matek szerint, nem a színház szerint, de sajnos most még a színház az erősebb. Vekna, Binance N, BTC, USD, TEP, hogy piros BTC euró, meg zöld, úgyhogy szépen veszik. Aha, jaj, még itt is az eurós, meg a USDT-s ár közt van kisebb különbség. Dávid, sziasztok, amire az előbb gondoltál, az nem az Október volt, hanem a Movember, az a Movember, olyan Movember volt, hogy akkor szakadt be az FTX. Akkor estünk a padlóra a Movemberbe. Igazad van, tényleg Movember volt, de jó. Oké, és várjunk már közben 27, igen, lassacskán már jön az emberünk. Jó, 3 perc. Oké, és hát akkor addig hangot azt adok rá. Ja igen, Ádám, Hali CFX elkezd éledezik, hurrá. Azt mondja, hogy CFX, hát még picike az is kicsit kezdeget, de még lighty azért olyan nagy gyertyát nem lőtt felfelé. Ja, hogy a tévét némítottam le, várjunk már, erről szedtem le M-betű mute-tal a némítást, jó? Vekna írja is, hogy igen, az USA tőzsdefelügyelete ameddig csak tudja húzni fogja az ETF-ek elfogadását. Én is erre tippelek, és azért tippelem, hogy január 10, mert utána már mindenkinek jó van. A 10-ből egynek, a 21 Shares-nek, meg az ARK Investnek az utolsó határideje a január 10. Azért számítok arra, és az meg az összes többinek, a 10-ből a maradék 9 cégnek, aki jelentkezett Spot Bitcoin ETF-re, nekik meg az utolsó előtti jóváhagyási idő. Tehát, hogy ha januárban jóvá hagyják, akkor utolsó határidőre jóvá hagyják az ARK Investnek, meg az összes többi 9-nek is akkor azon a héten. Mert ha kihúzzák a legeslegutolsó határidőig, március 15-ig, akkor meg a 9-nek még utolsó határidő, az ARK Investnek akkor már határidőn túl hagynák jóvá, az már lehet, hogy nem venne olyan jó ki magát, de a kettőből valamelyik, én az elsőre tippelek, vagy 80%-ot, hogy már januárban jóvá fogják hagyni, de márciusra meg 99, hogy jóvá hagyják szerintem, és azért 99, mert pár hete lehozták, hogy eltörölték ugyebár a szemétláda mocskos bitcoin könyvelési törvényt. Eddig MicroStrategy-nek, MicroStrategy-nek, meg mindenkinek csak úgy lehetett a bitcoin könyvelni, hogy az elméleti veszteséget kötelező volt lejelenteni, hogy rémészgessék a befektetőiket, az elméleti nyereséget meg tilos volt. És hogy most a BlackRock most eltörölték ezt a törvényt, hogy most már lehessen rendesen lejelenteni az elméleti nyereséget is, nehogy már BlackRock ne tudjon profitot lejelenteni a bitcoinból. Úgyhogy ezért szerintem már 99% hogy felfelé fogunk menni, hogyha jóvá hagyják a Spot Bitcoin ETF-et. Közben mi ez a tekerentyű, nyissam meg újra egy másikba? Annyian elkezdték nézni egy perccel indulás előtt, hogy ez befagyott. Na jó, már az is megy, ez is megy, mindegy, egy maradjon. Jó. Azt mondja, hogy Benedek Tamás, most csak venni szabad, kereskedni, meg eladni felesleges, az biztos. Kereskedéssel nem tudsz annyit nyerni, ha most csak tartod. 1 év és 5-10x mindenre minimum az altoknál, igen, bitcoinnál azért 3-4-5x-be lehet, hogy majd meg fogunk állni innen felfelé. 6x esetleg 150 000 vagy ilyesmi, de az altok azok 5-10x, az minimum kell, hogy az altok 5-10x-et menjenek innen. Na jó, akkor bocs, ennyit tudtam olvasni. Igen, sziasztok, lájkokat nyomjátok. A Tibi még úgy érzi, hogy beborítanak még majd mindent egy kicsit, ha már megloptak, akkor már rendesen lopjanak. még benne van itt évvégérek, meg úgy is tudják, hogy jövőre minden fel fog menni, még most akciósan, ha bálnák is akciósan akarnak venni, akkor most még itt évvégéig csinálhatnak egy jó kis akciót.
Bitpino, akkor pusoljátok a lájkot, ha ráértek. Így. Jolt P, Csapast, Powell bácsi. Na igen, szeva bátyja. Szia Ádám. Na hol van, már nem nyílik az ajtó. Hát már 17 másodpercet késett az emberünk. Na azt mondja, ott nyílik, jó 20 másodperc, meg is vagyunk. Na akkor nézzük hangerőt, nem tudom, hogy lesz, mindjárt csekkolom. Good afternoon, everyone. Szép napot mindenkinek, vagy délutánt. Maximum foglalkoztatás, árstabilitás, elköteleztük magunkat emellett. Jaj, már megint ne akadjál, már érezzük. Tudjuk, hogy a magas infláció az nem túl jó dolog. Az árstabilitás nélkül a gazdaság nem működik senki számára, hát ez hülyeség, mert a mesterséges infláció nélkül is működhetnénk, csak akkor nem tudnának meglopni, meg élete végig dolgoztatni mindenkit. Igen, kamatlábat emeltük tavaly év óta rendesen. Kamatlábat növelték, meg a központi banknak az értékpapír befektetését is csökkentik. Ma úgy döntöttük, hogy hagyjuk a kamatlábat, nem mozgatjuk se fel, se le. Előre tekintve óvatosan tekintünk előre, ha kell, majd emelünk, ha nem. Figyeljük a bejövő adatokat, majd újra döntést hozunk, ha több adatot láttunk. Stabilan erősödik a gazdaság, azt mutatják az eddigi adatok. A GDP előrejelzéseken felül ingatlan szektor egy kicsit erősödött, de még mindig nagyon mély ponton van világszinten. Igen, magas kamatlábak, igen, nem tudnak befektetni a cégek, se nem kapnak annyi fedezet nélkül ingyen pénzt a bankoktól 0%-ra. Na, milyen valódi GDP ez, de valódi reált odaírni a GDP elé, mikor értéktelenül papírpénzbe mérik, ne vicceljünk már. Hát, itt fog maradni 1,5% körül, 2 körül. Na, a munkaerőpiac már jobban egyensúlyban van, már azt mondják. Erős pozitívan állnak már munkaerőpiac, az már nincs kiakadva rá. The labor force participation rate has moved up since late last year, particularly for individuals aged 25 to 54 years. 25-45 év köztiek többen dolgoznak. Munkaerőhiány az csökkent az éven. Még mindig több az igény a munkásokra, mint amennyien dolgozni akarnak. Munkanélküliségi ráta, hát az akkor marad 4% körül. The median unemployment rate projection in the SEP rises from 3.8% at the end of this year to 4.1% over the next 2 years. Jó, 3.8-ról 4.1-re fogják rajzolni a munkanélküliségi rátát jövőre, vagy nőni fog. Még a kicsit csinálni akarják. Na. Jaj, de sokan nézik. Na. Over the 12 months ending in August. And that excluding the volatile food and energy categories. A infláció PCE prices rose 3.9%. Inflation has moderated somewhat since the middle of last year. Tavalyi évhez képest kisebb az infláció. Hosszútávú infláció az még mindig jól néz ki. Jó, mérjük a piacokon, meg mindenhol. De még sok időbe fog telni, mire le tudjuk rajzolni 2%-ra az inflációt. Na így tervezik. Jövőre 2,5%-ra rajzolják le, 2025-re olyan 2-re, 25-26-ra 2-re, hát az még hol van. Na már megint a két mandátumunk, mindenkit élete végig dolgoztassuk, meg rocsuk a pénzt, ez a mi dolgunk a központi banknál.
as it erodes purchasing power. Tudjuk, hogy a vásárlóértéke gyengül az embereknek, tudjuk, hogy főleg a szegények vannak szarba az infláció miatt. Housing and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation. Nem szeretjük a magas inflációt, hát persze, mert azt látja a nép is, a rejtett adót. As I noted earlier, since early last year, we have raised our policy rate by 5.25 percentage points. 5,5%-ra felvittük már a kamatlábat tavaly óta. As restrictive, putting downward pressure on economic activity. Igen, ez most visszafogja a gazdasági tevékenységeket. In addition, Na, plusz. Mi a plusz? the economy, economic activity, hiring, and inflation. In addition, the economy is facing headwinds from tighter credit conditions for households and businesses. No igen, de fedezet nélküli hitelbuborék pénzt nem kapna senki most rendesen, úgyhogy ez nem nagyon tetszik a gazdagságnak. Continue the process of significantly reducing our securities holdings. Jó, és akkor igen, csökkentjük a értékpapírainkat. Jó, majd úgy csináljuk, hogy 2% legyen egyszer valamikor az infláció. Aha, a kamatlábat hogy tippelik? Jövőre még 5% kamatláb, 2025-re vinnék le olyan 3-4-re, 2026-ra, 2,5-re, ilyesmire, 2-3-ra. Tehát hol vannak a 0%-os hitelbuborék piramis játékos ingyen pénzek? Ha mi van ezzel? Will be 5.6% at the end of this year, 5.1% at the end of 2024, and 3.9% at the end of 2025. Compared with our June summary of economic projections, the median projection is unrevised for the end of this year, but has moved up by a half percentage point at the end of the next 2 years. Jó, júliushoz képest idénre nem változtatok a kamatlábas terveinket, de jövő évre már rátettünk még 1,5%-ot. De még semmi nem biztos, majd nézzük a további is az adatokat, és majd annak a fényében még változtathatunk bármikor rajta. Egyik meeting, másik meeting, majd egymás után mindig mondunk majd valami mást. Vagy újat az adott adatok fényében. Most már óvatosak lehetünk. Real interest rates now are well above mainstream estimates of the neutral policy rate, but we are mindful of the inherent uncertainties in precisely gauging the stance of policy. We're prepared to raise rates further if appropriate. Jó. Most ez a kamatláb, ha kell, akkor majd növelünk még. That inflation is moving down sustainably toward our objective. In determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy... Jaj, most itt magyarázza, hogy rajzolgatják a kamatlábat. Ma majd figyeljük az adatokat, és akkor majd azt szerint csinálunk valamit. Nagyon elköteleztük magunkat, hogy 2% legyen majd egyszer az infláció. Jaj. To set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. Jó, igen, mindenki dolgozzon élete végéig, meg mindig roncsuk a pénzt minden évben, ez a célunk. Communities, families and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. A népet szolgáljuk, minden, amit teszünk, a népet szolgál, persze. Maximum foglalkoztatottság, mindenki dolgozzon élete végéig, meg minden évben elrontjuk majd a pénzt, ahogy szoktuk. Eddig nem volt idén tablete vagy iPadje, nem? Eddig lapról olvasta, ez újdonság most itt idén? What makes the committee inclined to think that the Fed funds rate at this level is not yet sufficiently restrictive? Miből gondoljátok, hogy nem elég még ez az 5,5%-os kamatláb, hogy miből gondoljátok, hogy lehet, hogy majd még kéne emelni? Headwinds have emerged from the looming government shutdown, the end of federal childcare funding. Kormánycsődbe mehet, a gyerekeknek a finanszírozását elvettétek, tettetre. So I guess I would characterize the situation a little bit differently. So we máshogy fogalmaznám meg. For the federal funds rate where it is at 5.25 to 5.5% while continuing to reduce our securities holdings. And we say we're committed to achieving and sustaining a stance of monetary policy that's sufficiently restrictive to bring down inflation to 2%. Jó, tehát a célunk a 2% infláció. But the fact that we decided to maintain the policy rate at this meeting doesn't mean that we've decided
that we have or have not at this time reached that standard. De hogy most itt megtartjuk a kamatlábat, nem emeljük, nem növeljük, az nem jelenti azt, hogy felfelé vagy lefelé menne, vagy valami, nem tudunk semmit, azért tartjuk meg. Believe that it is more likely than not that it will be appropriate for us to raise rates one more time. Valószínűbb, mint sem, hogy még majd emelnek egy kamatlábat. Tehát lehet, hogy november-decemberre, lehet, hogy még becsúsztatnak egy 0,25-ös emelést. We're not making a decision by deciding to about that question by deciding to just maintain the rate and await further data. So right now it's still an open question about sufficiently restrictive. You're not saying. Szóval ez még mindig nyitott kérdés, hogy elég már ez a kamatláb, vagy emeltek még rajta? No, clearly what we decided to do is maintain the policy rate and await further data. Igen, nem tudok semmit mondani, egyelőre ennyi van, és akkor majd legközelebb következőre eldöntjük, hogy fel vagy le, vagy marad, vagy mi legyen. Több adatot kell látni, nem akar most semmit mondani róla, hogy lesz-e még kamatlábemelés. De azért azt kotyintotta, hogy valószínű, hogy lesz, mint hogy nem. Úgy óvatosan, kamatláb csökkentés, mikortól jöhet? Mondj már róla valamit. Én így fogalmaznám meg, hogy valódi kamatlábak pozitívak, és ez jó dolog, hogy az inflációt le tudjuk vinni 2%-ra. Tehát egy ideig még lehet, hogy fent kell tartani magasan a kamatlábat. And what you see are the medians. It's accumulation of individual forecasts from 19 people, and then what you're seeing are the medians. So I wouldn't want to, bestow upon it the idea that that's really a plan. But what it reflects, though, is that economic activity is stronger than we expected. Gazdasági tevékenység erősebb, mint ahogy számítottuk, és what you're seeing is this is what people believe as of now will be appropriate to achieve. Az emberek jelenleg abban hisznek, hogy ez lesz majd jó, hogy elérjük a 2%-os inflációt. Hát jó. Konkrét válasz nem szokott lenni általában. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. How would you characterize the debate around another hike or holding steady? Is it discussion around lag times, fear of too much slowing, too Hogy írnád le a következő what this disagreement was about at the meeting? kamatláb? Miben nem értettetek egyet a kamatláb emeléssel, csökkentéssel egésszel kapcsolatban? Tehát mindenki egyöntetően egyetértett, mindenki, hogy tartsuk még magasan a kamatlábat, vagy az irányt legalábbis tartsuk, hogy pluszos a kamatláb. No hike at this meeting or between now and the end of the year, and I think 12 wrote down another single hike in one of the next two meetings that we have between. So it wasn't like we were arguing over that. People were just stating their positions. Hát egy 12-en tippeltek arra, vagy nem tudom, hogy mennyiből, 12-en tippeltek arra, hogy még évvégéig még lehet, hogy lesz egy kamatlábemelés. Tehát jó inflációs számok az elmúlt 3 hónapban, vagy még több mint 3 hónapban is, pedig az utolsó 2-ben felfelé rajzolták, de hát már... Hogy nagyon jó, ezt akarjuk látni, hogy ilyen 3%, nem azt mondja, hogy 3% körül a jó irányba, amit látni akarnak, abban az inflációban rajzolták az inflációt, pedig hát az elmúlt 2 hónapban még emeltek is rajta. Tehát ebből meg látszik, hogy visszatérünk az elejére a sztorinak, amikor kezdtük itt a kérdezfeleleket, hogy 3-4%-on akarják ők hosszú távon szerintem is tartani az inflációt, nem lesz ebből már soha többé 2. Given how far we've come and how quickly we've come, we're actually in a position to be able to proceed carefully as we assess the incoming data. És most már jó magas a kamatláb, az infláció egész jó tartja magát, nem akar már felszökni, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy most megtarthatjuk, nem kell változtatni, kitartunk, kivárunk. Mi lenne, amiért emelnétek évvégéig még egyet? For us, we're trying. Obviously, as a group, it's a pretty tight cluster of where we think that policy stance might be. But we're always going to be learning from data. Már megint a semmivel jön. Jó, mi egy csoport vagyunk, mi mindig mindenki máshogy gondolja, meg ilyesmi, de mindig az adatokat nézzük, majd az adatok alapján döntünk, tehát most arra megint nem fog semmit mondani, megint kikerüli a kérdést.
again, we're in a position to proceed carefully at this point. Tehát november-decemberre nem fog ő kamatlábat mondani, hogy emelnek vagy csökkentenek, mert majd érjünk el novemberig, majd akkor fog valamit mondani. It's just a question of reaching the right stance. I wouldn't attribute huge importance to one hike in macroeconomic terms. A makrogazdaságban ő is mondja, hogy egy emelés most ide vagy oda, az már nem sok vizet zavar, ők így állnak hozzá. We have a stance that will bring inflation down to 2% over time. Na, a szokásos szöveg 2%-ra le az inflációt, az a cél. We've been moving toward it as we've gotten closer to it. We've slowed the pace at which we've moved. I think that was appropriate. And now that we're getting closer, we have the ability to proceed carefully. Egyre közelebb vagyunk, már egész jól tartja magát lent az infláció, úgyhogy óvatosabbak lehetünk, nem kell már folyamatosan kamatlábat emelni. What is it saying about the committee's view of the inflation dynamic in the economy? Az infláció gazdasági gyakorolt dinamikájáról mit gondol a tanács? Inflation rate for next year, but need another half a point of the funds rate on it. Does it tell you that? Igen, hogy jövőre az inflációt már lerajzoljátok, de még azt... Még akartok kamatlábat emelni? If you're gonna project a funds rate above the longer run rate for 4 years in a row, at what point do we start to think, hey, maybe the longer rate or the neutral rate is actually higher? Thank you. Ha sokáig fent akarjátok magasan tartani a kamatlábat, mikor jön az a pont, amikor már normálisra fog beállni a kamatláb, nem ilyen 5%-osra? That's not. We've seen inflation be more persistent over the course of the past year, but I wouldn't say that's something that's appeared in the recent data. It's more about stronger economic activity, I would say. So az erős gazdasági tevékenység miatt. We're picking a medians here and trying to attribute one explanation, but I think broadly, stronger economic activity means rates. We have to do more with rates. That's what that meaning is. Ennyi, hogy mert erős a gazdaság, ezért kamatlábat kéne emelni. We know it by its works. We only know it by its works, really. We can't. Jaj, de nem tudjuk, hogy működik a kamatláb, csak ha látjuk, hogy működni, hogy mit csinál a kamatláb a gazdaságban, csak akkor tudjuk, hogy mit csinál. Még jó, hogy ez a dolguk, hogy ők tudják, hogy mit csinál a kamatláb, de hát nem tudják, csak utólag. Csúszóhatások is vannak, igen, ugyebár. You don't see the median moving, but you do see people raising their estimates of the neutral rate, and it's certainly plausible that the neutral rate is higher than the longer run rate. Remember, what we write down in the SEP is the longer run rate. It is certainly possible that that the neutral rate at this moment is higher than that, and that. Semleges kamatláb, meg a hosszú kamatláb, hát azt nem teljesen értem, hogy mi a kettő közt a különbség. Itt USA-ban mire gondolnak ezzel Powell bácsiék? Howard Schneider with Reuters, thank you. So you've said several times that the economy needed a period of below trend growth to get inflation. Igen, többször mondtad, hogy a gazdaságot meg kell állítani kicsit, meg tönkretenni, hogy csökkenjen az infláció. 5% is just a touch below what's the estimate of potential. So the fact that you're getting so much done at so much less cost, does that represent a change in how you think inflation works, a change in how you think the economy works? Hogy ilyen sokat elértetek ilyen kevéssel, hogy inflációt így lerajzoltátok, meg mindened, megváltoztatja a nézőpontotokat arra, hogy működik az infláció? Jó dolog, hogy nem kellett a munkanélküliséget feltolni, és mégis egyensúlyba kezd kerülni a munkaerőpiac. Tehát kevesebb a munka, a nyitott álláspozíció, meg több a dolgozó. Csak hát ugyebár azt nem mondja el, hogy másod meg a harmadállások miatt. Nem azért, mert több ember dolgozna. Na most azt mondja, az emberek gondolják csak azt, hogy még gyengülni fog a munkaerőpiac. And the natural rate comes down, that's a way for supplies, that's a way for the labor market to achieve a better balance. So all of those things are happening. You're right, in the median forecast we don't see a big increase in unemployment, we do see an increase. Középtávon nem látunk munkanélküliségi rátában nagy növekedést, kisebbet látunk azért.
That is not guaranteed. There may come a time when unemployment goes up more than that, but that's. De ez se garancia, lehet, hogy majd jobban fog nőni a munkanélküliség, nem tudjuk, majd időközben, úgy közben meglátjuk. We've gone from a very narrow path to a soft landing to something different. Hogy tudtuk ezt a finom földet érést elérni kb., mikor már majdnem csődbe ment az egész világ, meg minden, meg az USA? No, I would not do that. I would just say, what would I say about that? Azt mondanám, hogy I've always thought that the soft landing was a plausible outcome, that there was a path. még mindig is hittem, hogy a finom földet érést elérhetjük. Since we lifted off, it's also possible that the path is narrowed and it's widened apparently. Ultimately, this may be decided by factors that are outside our control. Lehet, hogy olyan dolgok miatt történt, amihez semmi közünk nincs, amiről nem is tudunk. Nagyon jó válasz. I also think, meg azt is gondolom, hogy this is why we're in a position to move carefully again. Vagy ezért kéne óvatosnak lennünk, We will restore price stability. We know that we have to do. mert visszaállítjuk majd a 2%-os pénzrontást, az a célunk, meg a feladatunk. We have to do it so that we can achieve the kind of labor market that we all want to achieve, which is an extended. Elérhetjük azt a szokásos, mindenkit élete végéig dolgoztatós munkaerőpiacot a 2%-os pénzrontással. Let's us really proceed carefully, as I keep saying. Mindegy, de most óvatosnak kell lennünk. Ennyi. That's the end we're trying to achieve. Nem tért ki rá, hogy megint azzal jön, hogy mi az, amit nekik csinálni kell. Mindenki dolgozzon élete végéig, 2%-os pénzrontással érjük el. Nick Timrose, The Wall Street Journal. Chair Powell, both you and Vice Chair Williams have indicated that sufficiently restrictive will be judged on a real rather than nominal basis, implying some scope for nominal rate cuts next year, provided further compelling evidence that price pressures will continue to subside. Is the FOMC focused on targeting a real level of policy restriction? And can you explain what would constitute enough evidence that will allow the FOMC to normalize the nominal stance of policy while keeping real policy settings sufficiently restrictive? Hát, nominális, meg valódi kamatláb, ez is már mindegy, mi fogja ezt befolyásolni? Mondjon, azt kérte tőle, hogy mondjon már bizonyítékokat, hogy mi alapján fognak majd lépést hozni. Hát bizonyítékot sosem mond semmire, meg tény. Csak mondja is, csak amikor látod, nem tudjuk előre, nem tudunk előre semmit mondani, csak majd ha elérünk oda, majd akkor mondunk valamit. De azt se tudják, hogy hova akarnak, hát mindegy, nagy részt tudják, hogy hova akarnak, 2%-os műinfláció. Monetary policies work in suppressing demand or alleviating very high demand. The combination of those two things is actually working. You're seeing, Jó, a kamatlábbal manipuláljuk a gazdaságot, hogy erősödjön vagy gyengüljön, az kész. Ezek így együtt működnek, ezeket figyeljük, és akkor ennyi. Szerintünk ez így működik, de konkrét tényeket akart kérdezni tőle, nem áll. Valamit majd egyszer lehet, hogy elérünk, amikor majd magabiztosak leszünk, és akkor majd lehet, hogy változtatni fogunk valamit. Ennyi a konkrétum nála. De egyelőre ez a jó szint, egyelőre ez, holnap meg nem tudom, hogy mi lesz, kb. Ezt mondja. Jó, most azt akarjuk megtalálni, hogy hol van az a pont, ahol elég magas a kamatláb, hogy visszafogja a gazdaságot, amennyire akarjuk, hogy lemenjen 2%-ra a pénzrontás. De még semmi biztosat nem tudunk mondani, semmit nem tudunk, majd útközben meglátjuk. A core PC, igen, az még... Ja, hogy a média meg... Jó, oké. Mi lesz az évemben, hogy az infláció jobban csökken, főleg a magaratok, mint ahogy vártátok? Jaj, majd az összes adaton fog múlni, már megint azt kérdeznék tőle, hogy évvégére mit gondol, de hát úgyse fog semmit mondani, még holnapról se beszél, csak a máról. Aztán vége mindennek. Nem beszélhetek elméleti kis darabokról a nagy képből.
this is an appropriate move and it will help us be more confident that we've gotten to the level that we need. De azt sem tudom mondani, hogy emelnénk még egy kamatlábat, akkor utána már jók lennénk, mert előre nem tudom mondani, tehát nem tudok semmit, most tartjuk egyelőre. Thanks, Chair Powell. Following up on Nick's question, actually, John Williams, the New York Fed president, obviously, has said things to the effect of next year as we see inflation kind of, again, to Nick's point, as we see inflation coming down, we're going to need to reduce interest rates to make sure that we're not squeezing the economy. Infláció csökkent, tehát majd a kamatlábat is lassan csökkenteni kéne, hogy ne tegyük tönkre a gazdaságot. I also wonder, in the last press conference, you said something to the effect of, it's a full year out, those discussions, and people interpreted that to mean that you didn't see a possibility of a rate cut in the first half of next year. And I wonder if that's what you meant by that, or whether, how múltkor még azt mondtad, hogy nem is gondoljátok, hogy jövő év első felében lesz kamatláb csökkentés, most hogy látod? Hypotheticals about cutting. I'm never intending to send a signal about timing. I'm just answering them. Soha nem akartam semmilyen időpontot idézítéssel kapcsolatban, a kamatláb csökkentés idejével kapcsolatban soha nem akartam semmit mondani, meg sugallni. Ahogy beleérünk a következő évben, majd akkor ez lesz a nagy kérdés, hogy na, akkor majd mikor csökkentsünk kamatlábat. Majd egyszer eljön az ideje, nem mondom, hogy mikor, majd amikor megfelelő lesz a kamatláb csökkentés, majd akkor. Sok tényező lesz, majd figyelgetjük, nem mondok előre semmit. Egy évre előre nem tudjuk, rengeteg a bizonytalanság lehet még addig. Nem olyan, hogy csináltunk egy tervet és akkor azt betartjuk, hanem itt tippelgetünk előre egy évre, meg közben minden változhat, úgyhogy nem tudunk semmit mondani. Wonder, how do you think about the question of whether the strong GDP growth we've been seeing is driven by excess demand versus supply side factors, productivity, labor force? Kereslet, kínálat, munkaerőpiac mibe befolyásolja a GDP növekedést, ezeket a magas számokat? És ezek miatt kellene tovább még kamatlábat emelni. Első kérdésedre a GDP-ről. Nagyon figyeljük, hogy a GDP-t, vagy mi miatt vannak ott a GDP számok, ahol vannak, mik befolyásolják. Nagyon erős, igen, a GDP, költekeznek is az emberek. Így nézzük. Második kérdés mi volt? Miért volt válasz az elsőre? Na mindegy. I think the question will be, GDP is not a mandate, right? Maximum employment and price stability are the mandates. Jaj, a GDP az nem az ő dolguk, nekük a dolguk, hogy mindenkit élete végig dolgoztassanak a 2%-os pénzrontással. To our ability to get back to 2% inflation. That's going to be the question. It's not a question about GDP on its own. It's you're expecting to see this improvement. Hát őt nem érdekli, a GDP az csak ilyen mellékes kis adat. Balancing in the labor market and inflation moving back down to 2% in a sustainable way. We have to have confidence in that. Nekik a munkaerőpiac, az infláció, ezek a fontosabb mutatóik. Just to the extent that it threatens one or both of those. A GDP csak annyira érdekli őket, hogy az inflációt vagy a munkaerőpiacot befolyásolja, de amúgy nem érdekli őket. There are multiple external factors that are playing out right now. We see rising oil prices, we see több tényező is van. Nő az olajár, autóipari sztrájk van. A kormány csődbe mehet már megint 93-szor is. És ezek befolyásolhatjátok a döntéséteket. Néhány. Higher long-term rates, oil price shock, there are a lot of things that you can igen, hosszú távú magas kamatlábot mondta még mellé, meg a diákhiteleket, még az előző 3 mellé, amit kérdeztek, ezek mind befolyásolják. Kezdjük a sztrájkkal. Abszolút nem is akarunk semmit kommentálni a sztrájkokkal kapcsolatban, mert nincs rálátásunk. Meg The thing about it is so uncertain. It will depend. The economic effects. It could affect. We've looked back at history. Gazdasági tényezők. Economic output, hiring and inflation. Munkások felvétele, infláció.
and then it also depends on how quickly production can make up for lost production. So none of those things are known. A termelés mikor állhat vissza a régi kerékvágásba, ezek mind befolyásolók, de minden bizonytalan. We'll be learning, I think, over the course of the next intermeeting period. Majd a következő meetingeken, meg majd jön a többi adat, majd akkor fogjuk megtanulni, akkor jövünk rá, hogy mi hogy befolyásol, micsodát. Az energiaárak, hogy magasak, az hatással lehet hosszú távon mindenkire, ha hosszú távon magas az energiaár. Befolyásolja az inflációt is. But so the question is how long are higher prices sustained? We have to take those macroeconomic. De a kérdés, hogy meddig lesznek magasak majd az energiaárak. Ez a kérdés, már válasz megint nem adott, csak mondja, hogy mik vannak a háttérbe. De figyeljük a rizikókat, hát ennyi konkrét válasz megint nincs, hogy nem is szokott. Azt mondtad, hogy nem első számú cél a finom földetérés. We had prime age labor force participation moving up where people can add skills. Workers want to work. A munkások dolgozni akarnak. We've had a decent spate of home building. Épülnek az ingatlanok. Infláció csökken, GDP nő. Termelékenység nő. Minden olyan irányba mutat, hogy hosszú távú, a központi bank hosszú távú céljének elérése felé mutat minden. Húha, és lemaradtam, hogy 2010-ből mit vesznek el? Mondja, hogy én nem mondtam ilyet, a finom földetérés az első számú célunk. A lényeg... Jaj, a legrosszabb, amit tehetünk, igen, hogy nem tudjuk elérni a 2%-os mesterséges inflációt, pénzrontást, mert akkor magas marad az infláció, a mesterséges adó, a titkos adó, rejtett adó, és akkor látni fogja a nép, az ki lesznek évekig akadva ránk, de hogyha le tudjuk vinni 2%-ra az a célunk, akkor felsőtűnik a népnek, akkor simán lesznek szolgák életük végéig. Ez a magyar szöveg, na, mond valamit még hozzá. Szóval mindenkinek azzal tehetjük a legjobbat, ha 2%-os pénzrontást visszaállítjuk. Jaj, megint ugyanaz, és most elértünk oda, hogy már óvatosak lehetünk, már nem kötelező kalaplábat emelni, kivárhatunk kicsit. Infláció csökken, munkaerőpiac kezd kiegyensúlyozódni. És nincs nagy munkaerő, vagy nincsenek nagy kirúgások, elbocsátások sem, mint az előző ciklusoknál, úgyhogy egész jól állunk. When you look at the disinflation that has taken place so far, do you see it mostly as a result of what some economists are calling the low-hanging fruit, such as the unwinding of supply chain snarls and other pandemic disruptions, or is it more a broad disinflationary trend that involves most goods and services across the economy? A csökkenő inflációnak mi az oka szerinted? If I understood your question, I would say it this way. I think we knew from before when we lifted off, but certainly by the time we knew that bringing inflation back down was going to take, as I call it, the unwinding of these distortions to both supply and demand. Jó, kereslet, kínálat, mindennek itt változni kellett, meg kialakulnia, és akkor ezt figyeltük a infláció kapcsán. Tudtuk, hogy a monetáris politika, a kamatláb manipuláció az majd segíteni fog az egészen. Lent tartsa a keresletet. Kereslet, kínálatot nem lehet szétszakítani, ezek együttműködnek. És ezek mutatják azt a folyamatot, amit mi látunk, amit elértünk itt a kamatlábemeléssel. Fű, jó. Na, júniusban mit jeleztek előre? 5, akárhány százalékos. Jaj, aha, lehet, hogy kamatláb lesz, az van 5 körül most. Na, hello.
What would justify that last television and radio? In June, you forecast What would justify that last move because the median forecast is for lower inflation. And given all the known unknowns that you face, how much confidence do you have, can investors have, or the American people have in your forecasts? Well, hát ez nem egy nagy kérdés. Hogy tippeltek azelőtt, pár hónappal ezelőtt valamit magasabbra tippeltek, az nem lett magasabb. Hát akkor mennyire lehet megbízni bennetek, hogyha nem tudtok tippelni, de mondja, hogy hát a tipp az csak egy tipp, hát hagyjuk már. A gazdasági növekedés erősebb, mint vártuk. A munkanélküliség ráta se olyan magas. Tehát a munkaerőpiac anélkül kezd egész jó helyre állni, hogy nem is kellett összetörni, még rengeteg embert kirúgatni, meg munkanélküliséget csinálni. Mondjuk a Covid már megcsináltam úgy 3 éve, hogyha már itt tartunk. És ő is mondja, hogy igen, a maginflációs számok azok viszont csökkengetnek elég szépen az utóbbi hónapokban. A teljes infláció az meg az energiaárak miatt is csökken. Ja, headline inflation, de akkor a maginfláció csökken mindegy. Nem, a sima infláció, ami benne van az szezonálisan változó energia meg élelmiszer árak, a sima inflációs adatban, nem a magba, hanem a simába, azok csökkennek azért, mert az energiaárak meg csökkentek az utóbbi időben. Nature of the business, hát igen, ez az üzlet, amivel mi játszunk ezen a játéktéren itt hát itt csak tippelgetünk, előrejelzések azok csak tippek, ezt nem lehet fixen megmondani semmit előre a gazdaságba. Igen, nagyon gyorsan, nagyon magasra emeltük a kamatlábat. Szokásos. Amint elérünk oda, hogy úgy látjuk, hogy már meg tudjuk tartani a 2%-os fix pénzrontást, na majd akkor lehet majd csökkentés kb. Jaj, ezt csináljuk, jó, hogy már látják, hogy már egész rendbe kezd minden lenni, és akkor most nem olyan akarnak változtatni, kitartják, megvárják itt a kamatlábat, mert ez sokáig tart a folyamat, amíg sokáig kivárják, hogy tényleg stabil, aztán ha már jó ideig vártak, tényleg stabil, akkor utána csökkentenek majd kamatlábat. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. With your focus on year-over-year PCE, isn't it true that base effects are huge and that by the time you meet in November that it's more likely that you'll have a low PCE number that would make you feel more comfortable? And secondly, how will the lack of key indicators like CPI, the jobs report, impact your approach in upcoming meetings if we were to have... Jaj, már meg inflációs adatok, meg minden egyéb, hogy fogja befolyásolni a következő meetingre a döntéseteket. Az alaptényezők, meg ilyesmi. Hát ezt majd megint mondja, hogy majd mire elérünk addigra majd lesznek számok, azt majd meglátjuk akkor. Igen, csak nézheted, a havi adatokat nézegetheted egymáshoz képest. In terms of not getting data, again, we don't comment on government shutdowns. It's possible if there is a government shutdown. Ja, igen, kormányleállással nem számolunk, hát az a hülyeség számolni. Ha leállna a kormány, akkor lehet, hogy igen, nem kapnánk meg minden adatot, amit általában nézegetni szoktunk, de hát ezzel nem számolunk. As those kind of fall out of the equation for the next couple of readings by November, would you feel more comfortable at that point? Ha nem a vártnak megfelelő adatok jönnének novemberi FOMC-os meetingre, mi lenne? Nézegetjük, hogy minden hónapban hogy nő az infláció. I think what we're really looking at is there's a tendency to look at, shorter and shorter maturities, but they're incredibly volatile and they can be misleading. That's why we look at 12-month.
But I think in this situation where it looks like évet nézünk, a bit of a turn in inflation jó. starting in June, Rövid we're távon also nagyok a looking at 6 kiugrások. months and even 3 months, but really 6 months inflation. So you're looking at it over that De period. egy 6 hónapos infláció kettő That's the közt, right way to go. And úgy érdemes we don't need to be nézni. in a hurry in getting to a conclusion about what to do. We can let the data evolve. Ugyanez. Majd nézzük az adatokat, amik jönnek majd novemberig. Thanks for the question, Chair Powell. Edward Lawrence with Fox Business. So I want to focus back in on oil prices. We're seeing oil prices Olajárak move up, and that's pushing the price of gas. nőnek. How does that factor into your decision to raise rates or not? Because the last two inflation... Hogy befolyásolja a kamatlábemeléssel kapcsolatos döntéseiteket az olaj árának világpiaci változása? Right. So energy prices are very important for the consumer. Az energiaárak változása nagyon fontos a fogyasztók számára. Consumer sentiment, gas prices are one of the big things that affects consumers. Benzinár nagyon fontos, It really még comes ha down gáznak to is how mondják consistent, how angolul. sustained these energy prices are. The reason why we look at core inflation, which excludes food and energy. Na, amire a maginflációt nézzük, amiben nincs benne a szezonális energia meg élelmiszer ár. Mostly don't contain much of a signal about how tight the economy is, and hence don't tell you much about where inflation is really going. Hát végülis ez a lényeg, ezért van a maginflációs adat, hogy abban nincs benne a szezonálisan változó élelmiszer meg energiaár. It may have an effect on consumer expectations of inflation and things like that. That's just things we have to monitor. So. On the consumer, they're putting more and more of this on their credit card. The consumer seeing record credit spending. A fogyasztók egyre több hitelt vesznek fel, hitelekből próbálják fenntartani magukat, és a hitelbuborékkal mi a helyzet? Nem fogunk oda eljutni? Hitelbuborékba? Jaj, már rögtön visszakap nagyon sokat kell gondolkozni, a hitelbuborék nem akar válaszolni, ha visszamegy most az olajárakról magyarázni. Measures of distress among consumers were at historic lows quite recently, during and after the pandemic. They're now moving back up to normal. We're watching that carefully, but at this point, tehát az olajárak igen nagyon lecsökkentek itt, de most meg megint normálisra kezdenek visszaállni. Ami a kb. A Covid előtt volt. Ja, semmi válasz hitelbuborékra, persze, hogy nem rögtön került-e. Yields along the Treasury curve have risen to their highest in years. What is the Fed's view about what's been driving that increase in recent weeks, and how much of it can be attributed to macro explanations? Állampapíroknak a hozam növekedése, mivel magyarázható, mit mondanál róla? So you're right. Rates have moved up significantly. Igen, jelentősen nőttek az állampapírhozamok. It's hard to say precisely, but most people do a common decomposition of the increase, and the view will be it's not mostly about inflation expectations. It's mostly about other things, De ez nem az inflációnak van köze, hanem más dolgoknak. Nehéz megmondani konkrétan. Ebből is jó határozat. They're moving up because it's not because of inflation. Nem az infláció miatt. It'll probably have something to do with stronger growth. I would say. Mert lehet, hogy a gazdaság... Jó. Mi volt a Treasury-vel? Jó, ezt hallani akartam. Az erősebb a gazdaság a Treasury-nél, mi? Hát a Treasury kifutott a pénzből a kincstár, meg hitelbuborék az egész. Mit akart azzal érvelni? Kyle Campbell, American banker. Thank you for taking the questions. Just two on housing. Ingatlanpiaccal kapcsolatban. Cost growth is in the pipeline and will reflect in inflation readings as new leases are signed. But there's also some questions out there about the way housing costs are measured, particularly the use of rental equivalents. Hogy mérik az ingatlanpiaci árakat, meg az albérleteknek az árát, meg ilyesmit. So my question a is kérdés, how much of the effort to tame inflation, both as it's measured and felt by the broader public, az infláció megfékezése, hogy viszonyul a ingatlanokhoz. Na igen, mert hogy most éppen magasak a kamatlábak, nem tudnak annyi hitelt felvenni az emberek ingatlanra. És a jövőben lesz majd kisebb kamatláb. Az ellátmány, hogy mennyi új ingatlant építenek, az nagyon fontos hosszú távon.
A strukturálisan meg van kötve, ez is, hogy kötelező jelleggel építik erre. Megnézném már csak így magamtól, hogy mennyi ingatlan van a világon, meg mennyi ember, mert már lehet, hogy kétszer annyi, mint amennyi ember, de azért csak építik. It won't be that much higher. A year ago it would have been much higher than it was a year before. Now it may be below or at the same level. So as those leases are rolling over, we're seeing what we expect, which is measured housing services inflation coming down. Hát mindegy, nézik az albérlet árakat is, és akkor az alapján is csekkolgatják, hogy jön el az infláció. Really? Is that going to affect your decisions to potentially bring rates down to their lower bound in the future, sort of creating that sort of bubble of buying and then a lock-in that sort of stagnates the housing market? Visztek, majd a kamatlábat, hogy olcsóbb legyen a hitel és jobban menjen az ingatlanpiac. Na! Igen, tehát akinek alacsony kamatú ingatlan hitelt tudott venni, az nem nagyon akaros mocorogni, főleg nem mikor ilyen magasak a kamatok a hitelekre, ingatlan hitelre. I think we'd be looking at what fundamentally what rates does the economy need, and in an emergency like the pandemic or during the global financial crisis, you have to cut rates to the point that you have to do what you can. Jó, eljutottunk itt a végére. Kamatláb csökkentés, tehát alapjáraton őket nem érdekli az ingatlanpiac, meg hát jó, valamilyen szinten érdekli, de nem az határozza meg, hogy emelik a kamatlábat. Kamatláb csökkentés csak azért csináltak a nagy világgazdasági válságkor 1929-ben, meg 2008-9-ben az ingatlanpiaci hitelbuborékkor, mert akkor nem lehetett más csinálni. Ugyanez, amire mondják, úgyhogy ez most nem érdekel, mit kérdezni, de ez fontos dolog, ugyanez, amire a Trade on the Marketing csatornán is nyomják, meg mindenhol, meg Mark Moss is, hogy jaj, mert mindig amikor kamatláb csökkentés van, akkor szakad a gazdaság. Én meg pont azt mondom, hogy utána szakadnak a piacok, hogy nem azért szakadtak, 2000-ben szakadt, meg 2008-ban szakadt a tőzsde, és a szakadás miatt volt kamatláb csökkentés, nem a kamatláb csökkentés miatt volt szakadás. Én mindig fordítva látom, és ő is ezt mondja, hogy nem tudtak más csinálni, amikor a világgazdasági buborékban kidurran valami 2000-ben ingatlanpiac miatt, 2008-ban, meg a világgazdasági válság 1929, akkor csak azért csökkentettek kamatlábat, mert nem tudtak más csinálni. Yeah, and I guess on the other hand, would you worry that could contribute to an economic slowdown or even a recession? Well, that's always a concern. Concern number one is restoring price stability. Hogy elkezdek figyelni már megint. Az első számú legfontosabb, hogy a 2%-os pénzrontást azt visszaállítsuk. Nem is tudom, hogy lehet árstabilitásnak hívni, ami 2%-ot romlik minden évben, az hogy lehet stabil. Csak az ő hülye fejükbe adják el, hogy az stabil, ami minden évben 2%-ot romlik. With our rate hikes and how quickly we've come here, we do have the ability to be careful as we move forward. Jaj, a szokásos a végén már megint. Hát lassan zárhatják, már semmi újat nem mond. Adva, hogy milyen magasra emeltük a kamatlábat, most már óvatosak lehetünk, ezzel nyitotta egy órája. One of the factors in the economic resilience to date appears to be a lesser degree of rate sensitivity than in the past. Obviously, we've talked about households with long fixed rate mortgages, also companies that refinanced before last year. What is your thinking about the efficacy of rates and how that's changed? And then related to that, how do you think about the distributional consequences in the sense that if you're a relatively wealthy household with a long fixed rate mortgage, the past year has not been all that tough with rates going up, whereas if you're relying on... Mit gondolsz arról, hogyha valakinek hosszú távú fixitelt vett felé, még alacsony kamaton, akkor annak nem sokat számított az elmúlt 2 év, de ha valaki meg nem fix hitelőt vett fel, meg a tavaly vette fel, vagy tavaly előtt rohadt magasan, akkor mi a különbség a kettő közt, hogy nézel ezekre? Given what's been happening with interest rates. Why is that? Many candidate explanations. Possibly a number of them make sense. One is just that household balance sheets and business balance sheets have been stronger than we had understood. A háztartásoknak, meg az üzleteknek is, a cégeknek is több pénzük van, mint amire mi valaha számoltunk. Hát persze, mert nyomtattak 30%-kal több USA dollárt nyomtattak manipulációba a rendszerbe a Covid közben. Mindent megkavart az összes hülye mesterséges színházi számot.
We're not sure about that. The savings rate for consumers has come down a lot. The question is whether that's... Savings rate has come down a lot. Ő is mondja, hogy nem nagyon teszik bankba az emberek a pénzüket, stagnáláson már egy ideje a bankcsőd hullám óta. It could also be that for other reasons the neutral rate of interest is higher for various reasons. We don't know that. It could also just be that policy hasn't been restrictive enough for long enough. And there are many candidate explanations. We have to, in all this uncertainty, make policy. And I feel like what we have right now is what's still a very strong labor market, but it's coming back into balance. We were making progress on inflation. Aha, túl erős volt a munkaerőpiac, de most már kezd egyensúlyba kerülni kb. De amúgy csomó előrejelzést figyelnek, meg minden már konkrétumokat megint nem nagyon mond. Itt vagyunk, és akkor majd meglátjuk majd, hogy mi fog jönni. Milyen disztribúciója, az olyan hülye kérdés volt a második, amit akar. Ja, vagy nem? Az volt a jó. Igen, jó, oké. Mert még eddig, amit magyarázott, még egy betűvel nem válaszolt arra, hogy aki felvette a fix hitelt alacsony kamatra, ahhoz képest most, aki meg felvette a rohadt drágára tavaly vagy tavaly előtt, erről mit gondolsz? Próbáljuk levinni az inflációt, a pénzrontás 2%-ra. Ha olyan ember vagy, aki mindent elkölti a ételre, meg nincs a pénze, meg ilyesmi, akkor nincs pénzed befektetni úgyse. És az árak, meg minden pénzed el kell költeni, hogy kaját tudjál venni magadnak, és az árak felmennek 5-7%-ot, akkor már meg vagy lőve, már rögtön szarva vagy. Jaj, de mindenki számára 2%-os pénzrontást, amit árstabilitásnak hívnak, azt kell fenntartani, már megint ezzel jön. Ugyanaz, hogy jó, egész jó, haladunk úgy, hogy nem kellett összetörni a munkaerőpiacot közben. Hát és aki meg hitelt vesz fel, az majd szarabb helyzetben lesz. Jó, mert magas a kamatláb, ennyi a hozzáfűzni valója. Akinek meg nincs pénze úgyse hitelt felvenni, az meg nem fog érdekelni, mekkora a kamatláb. Csodálatos válasz. Thank you, Chair Powell. Greg Robb from MarketWatch. In the Beige Book recently, you can tell that the Fed has been surveying nonprofits and community groups about the economic health of low-income Americans, moderate-income Americans. I have two questions about this. Are you going to use that data to maybe come up with a sort of like a quarterly survey of those groups, like the Senior Loan Officer survey? And and also the second question is from your recent readings of these surveys, how are low and moderate Americans doing? Is there this thing where like a szegény meg a középszinten lévő amerikaiak hogy állnak jelenleg, meg akartok erről kérdőíveket csinálni majd, meg ilyesmi? So I don't know about the quarterly survey. That's an idea we can take away and think about. Nem gondoltunk eddig még egy negyedéves kérdőívre, de lehet, hogy majd csinálunk, majd elgondolkozunk rajta. Egyértelműen magas az infláció, szenvedünk tőle. Covid során a kormányzati transferek nagyon jelentősek voltak, de valóságban úgy van, annyi fedezet nélküli pénzt nyomtattunk, hogy még a fülünkön jön ki még most is. De most nagyon erős a munkaerőpiac, nagyon magasak a fizetések is. Tehát háztartások jó állapotban vannak most jelenleg, a kérdőívek azok csak ilyen boldogságot mutatnak, vagy megelégedést. Tehát az emberek most azt mondják, hogy jaj, szörnyű a gazdaság, de mégis költenek, mint a hülyék. Úgyhogy ezért kérdőívekre alapozni az nem túl komoly dolog. The biggest wage increases having gone to
relatively. Jaj, hagyjál már, a legnagyobb fizetés emelések voltak mostanság. Jaj, ez jó is zárszónak, ilyen. Legnagyobb fizetés emelések, csak éppen még a felét nem teszik ki még a hivatalos inflációnak se, amit rajzoltak, nem hogy a valódinak, amit a Covid-dal csináltattak, meg a 6 trillió mesterséges fedezet nélküli pénznyomtatással. Na szép. Jó, ez volt a zárszó, hogy mindenki rohadt gazdag, mert óriási fizetésemelést kapott, senkit ne érdekeljen, a boltba mennyibe kerül a kenyér, mert az egyébként nem számít szerintük. Jó. Na, most egy piros fordultunk át a másik irányba, Dixie megy. Ja, eddig is piros volt, úgy indultunk, Dixie megy fel még jobban, Nasdaq szakad, Bitcoin szakad, úgyhogy korrekciós lett a vége. Jaj, mert hogy igen, és akkor ez lett, hogy most nem emeltek kamatlábat, tehát és mondtam, hogy attól, hogy nem emelnek kamatlábat, nem is csökkentenek, tehát attól, hogy nem emelnek, nem kell felfelé mennünk feltétlen, nem is mentünk. Viszont Amir mondja, hogy november-decemberre, Amir itt van még, amíg itt van, hogy már tippelgetnek, hogy november-december, még azért egy a 30-35%-ba tippelnek rá. Ja, hol tartunk pillanat, ez már változott. Ja igen, novemberre, igen. Melyik, hello, miért nem tekerez? Jelenlegi... A novemberre 24% tippel, hogy lesz még kamatlábemelés, decemberre 37, 24, 37, 12, 30% és az per kb. 2, az, hogy 30% tippel arra, hogy talán még évvégéig még lehet, hogy lesz egy kamatlábemelés, valószínű emiatt más nem lehetett csinálni, mert stagnáláson más nem mondott, emiatt szaggatgathatják most a piacot, hogy na még évvégére akkor gyorsan csináljunk. Mert már jaj, végülis ebből ki lehet azt is hozni, hogy jövőre már nem valószínű, hogy lesz kamatlábemelés. Ha még valamit akarnak, talán még évvégéig bejátszák, és akkor gyorsan akciót csináljunk már, mert jövőre már úgyis megindulnak a piacok. Úgyhogy addig vigyük már le, törjük már össze a piacot, csináljunk már egy kis akciót, hogy a csilliárdos bálnák be tudjanak jó akciósan vásárolni évvégéig, jövőre meg menjünk fel. Én így látom, aztán meglátjuk, hogy ez lesz-e. Na, egy-két olvasás itt még a végéről. Louis, Senyő, Sekisebbe, Senyő, Macska, Mikro, igen, mert a bányászokat is átraktam oda. Kifelé nem terül, hát én lemaradtam a dolgokról, mert másról beszélgettetek. Zsolt P. szerintem Powell végig a Bitcoin chartot nézte a tableten. Jó. Jaj, legyen az árszó. Oké, amit Zsolti Pír, szerintem Powell végig a Bitcoin chartot nézte a tableten. Ámen, úgy legyen. Na, azt mondja, hogy a Bitcoin 26.900 $, legyen ennyi mára. Holnap ismételjük a friss hírekkel. Addig is további szép estét mindenkinek. Sziasztok! Jaj, írja Vekne, és kell az évvégi akció, mert a BlackRock is akar vásárolni. Így